Ide hívott Robi, korán reggel, nem tudom minek, valami csodaladát akar mutatni, de hogy miért, senki nem tudja. De jöhetne, mert nincs itt. Végre itt van már. Azt hittem, sose érsz ide. És mi ez a drag? Centrumban leárazás volt? Most komolyan? Ide jövök ezzel a szépséggel? És te meg itt a szettemmel variálsz? Akkor bocs. De mit hoztál? Nem láttál még ilyet? Nem. Ez Magyarország legidősebb ladája, amit az utakon láthatsz. És ez mitől olyan különleges ezen kívül? 1971. januárjában készült, és mint tudjuk, az ördög a részletekben rejlik. A Tuning Index? Hát az nem tuning. 1976-ig így fehér indexbúrával szállították a ladákat, és amit sokan nem tudnak, hogy a helyzetjelző is benne van. Dupla szálas izzó van a foglalatban. Hoppá, a tiszta Amerika. Igen, és később, amikor ugye a Crest megváltoztatták, akkor be kellett rakni a fényszóróba a helyzetjelző izzót, és akkor egyszerűen belógatták a foglalattal együtt az izzót, és ott kalimpált a minőségi. Meg a tükör se így állt az újabbakon, nem? Meg nem is ilyen volt, hanem tényleg? Kicsit nagyobb téglalap, és az ajtóra volt szerelve. Tényleg? És a félholdak, amiért minden Lada rajongó megőrül. Ja, hogy az ott van valami... Most, hogy mondod, eddig fel se tűnt. És ha a hűtőrácsot nagyon megnézed, akkor feltűnhet, hogy itt ki vannak festve ezek a függőleges pálcák. Hoppá. Kicsit, hogy optikailag megnyújtja a hűtőrácsot. Igen, olyan, mintha nagyon széles. És ha innen néznéd a lökhájtot, akkor láthatnád a V-babákat, ami szintén ez a korai szériák. Igen. V-baba. V és nagybaba. V nagybaba? Igen. De azért nagybaba, mert hátra nyúlik nagyon, nem? Igen, és azért V, mert ha megnézed a profilját, akkor V alakú. Gyönyörű. És az olasz fényszórókat láttad? De miért olasz? Akkoriban még nem gyártottak saját ruszkit? Hát valószínűleg nem volt még nekik saját, amit bele tudtak rakni. Viszont a belső szép bordó. Egyébként tetszik az autó? Mi a véleményed róla? Nagyon jó, csak nincs színe. Ez neked nem szín? Hát ez klasszikus szelepfedél szürke. Nem láttál még ilyet? Ja, hogy szelepfedél szürke a szín. Megnézed a szelepfedélét, hogy milyen szép szürke? Hát, majd mindjárt. De figyelj, te én úgy érzem, engem átvertél. Mert? Azt mondtad, egy Ladát hozol, és 4 évig tanultam oroszul, erre az van írva Zsiguli. Hát, hogyha tanultál oroszul, akkor kicsit foglalkozhattál volna az orosz kultúrával is. Nem foglalkoztam. Tudhatnád, hogy a Lada gyár mellett található a Zsiguli hegy, és a szovjet belpiacokon Zsiguli néven forgalmazták eleinte ezeket az autókat. Aha. Exportpiacra pedig Lada néven szállították, mert az talán kicsit könnyebb volt kiejteni. Igen, német azért hogy mondja ki, hogy Zsiguli? Érdekesen. Lámpák még CCCP? Persze, hogy olasz. Vagy ez is még olasz? Olasz. Altissimo. Ó, hát akkor ez nem is orosz. Ez Hát olasz. egyébként azt tudni kell, hogy amikor a gyártást elkezdték, akkor Olaszországban készítették a szerszámokat, és úgy szállították őket Oroszországba, és azokkal kezdték el a gyártást. Így rengeteg olyan csavar van például az autóban, aminek a fején Fiat felirat van. Értem. Ugye innen ered az a legenda, hogy voltak Fiat motoros Zsigulik. Pedig azok Ladák voltak, csak... De szép a belső. Na, megyünk egyet vele? Hát menjünk. Jó, van, ledobom a Walkmant, és már suhalhatunk is. Tűzcsúcsú. Nagyon szép nagy vékony kormánya van. Dupla kormány, vagy mi az a Dupla, nem is láttam még ilyet. Ez a duda? Fel tudjam tenni a dudát? Én mindig. A ladázás egyik nagyon fontos kelléke, hogy kilógatod a könyököd az ablakon. Tényleg? De ha nagyon muszáj, full karodat is. Nagyon menő. És ha le van ültetve, akkor még a küszöbet is tudod akarászni. Ültél már korábban a ladában?
Egyszer régen. Én bekötöm magam ezzel a szép fehér biztonsági évvel. Környék. Régen vezettem ilyet az iskolában még. Mindenki azt mondta, ez a legjobb autó. Aztán vettem egy Wartburgot. Kis torpanással gyorsul is, de ebbe még semmilyen szervó nincsen, gondolom. Ebben semmi, se kormány, se fék, se elektromos ablak. Megnézzük a fék. Fékszervó tényleg nincs? Ez inkább csak lassításra jó. Igen, itt át kell gondolni előre, hogy majd lassítani fogok. Na de felismered azokat a részleteket, amik csak a korai Ladákra jellemzők? Mesélj róla. Hát nézd meg ezt a szép szürke műszerfalat. Igen. Kis visszajelzőkkel. Nagyon szép. Tényleg később nagyobbak voltak, és utána piktogram is volt benne. Igen. Később nagyobb lett, és ez a keret fekete volt, meg aztán a számlap is megváltozott, stb. Aztán ugye itt van ez az ezüstszínű betét a műszerfalon, ez a 70-es évek végére. Hát műanyag, de le van festve. Alumíniumnak látszó. Igen. Ez a tükör se? A tükör igen az, hogy ilyen világos színű kerete van. Ugye másmilyen anyagból készült a tetőkárpit, ennek talán ritkább a pöttyözés. Ez nagyon vagány, ez a lyukacsozás. Igen, ez a perforáció. Hát ez az olasz autókra 60-as, 70-es években jellemző volt. Aztán ugye ez a belső szín is csak a korai évjáratokra volt jellemző. Egyébként nagyon jó harmonizál ezzel a szürke színnel, záró végek a kapaszkodón. Ezek már csak ilyen apró kis finomságok, de hát ugye az igazi zsiguli rajongók tudják ezeket a kis dolgokat értékelni. És hogy érzed a motorja, az mennyire? Nagyon. Mennyire harap? Egyébként dinamikusnak mondanám, mert nem rossz. Azért ezzel lemenni a Balatonra? Az elég fejedelmi lehetett. Ezzel lehet. Egyébként meglepően még azt mondanám, hogy kényelmes is az ülés. És egyébként mit tudnál még elképzelni, hogyha az orosz mérnököknek 1971-ben tanácsot adhatnál, hogy hogyan fejleszték még az 1002-es Ladát, akkor mit mondanál neki? Hát mindenképp szervó. Ez lenne a fő mondandó. Nagyon le vagy te gyengül, vagy szervót akar. Szervó. Hát nem volt szalonna reggelire, úgyhogy a szervó mindenképp. A biztonság, ugye most nagyon fontos a mai világban a biztonság. Légzsáktól kezdve a fékasszisztens, kipörgésgátló, meg a blokkolásgátló, meg ugye több tükör is kéne, mert hát ez nem sok. Látom, nem vagy elégedett. Hát 72-ben lehet, hogy jó volt ez még. A mai viszonyoknál ennél sokkal több biztonság kell egy autóba. Na de lásd, hogy nem hiába hívtalak ide, ezért most megmutatok neked egy olyan autót, ami már tudja ezeket az extrákat is. Hú, de izgulok. Érdekel? Megnézzük? Nagyon izgulok. Mit hoztál? Próbáltam a kedvedben járni. Hoztunk egy első kerékhajtású autót, pont úgy, mint a Wartburg. Az jó, mert a hátsó kerekessel csak a bajom van. Az egyetlen ilyen autóm is keresztbe vágtam vecsésnél. Láttam azt a videót, jó vagány volt. De mi ez? Lada Vesta, nem látod milyen nagy betűkkel rá van írva? Azt látom. Mit szólsz a formához? Érdekes. Ki tervezte ezt? Steve Martin. Ki? A Steve Martin? A színész? Nem, Steve Martin. Ő korábban a Volvo-nál dolgozott. Hátulról megnézed az autót, akkor némi hasonlóságot is fel lehet fedezni. Nagyon érdekes ez a benyomódás itt. Ez valamire utal? Igen, ezt a Lada X Design-nak hívja. Ugye ez a motívum megjelenik elég erőteljesen az autó oldalán. Így próbálják ezeket a nagy lemezfelületeket egy picit megtörni. Illetve az első hátsó lámpába is ugyanúgy beleépítették ezt a vonalat, vagy ezt a formát, csak éppen fejjel lefelé. Ugye elől a lökhárítóba van benne, és beleszalad a fényszóróba alulról, hátul pedig a lámpába, ugye ezek a fehér részek körbe. Értelek. De mindenféleképpen izgalmasnak tartom, és szerintem egy egyedi karaktert ad az autónak. Nem unalmas. Igen, megtöri, főleg ugye oldalról azért elég magasnak tűnik az autó, hogy megtöri ezt a formát. Mondjuk már csak a színe unalmas, mert hogy nincs. Mutass valamit. Szerintem a színkód ebbe is bele van írva itt kézzel. Nem, ebben még nincs beleírva, hogy szűke. De tudod miért, mert ez naturfém. Ja, naturfém, azt kezedre látom. vigyázz a azt kezedre. látom, hogy naturfém, mert itt lehet naturba vágjál az ujjam. Itt van az a... Én azt mondanám, ez inkább egy sarló, ha már orosz autóról beszélünk. De hol a kalapács, ugye? Hát ez a Lada felirat, ez Volvo-kon is van hasonló. Igen, csak az több betű. Igen, az úgy kitölti a csomagtértetőt. Igen, de viszont azt nézem, hogy tolató, radar. Nézzük a csomagtartót! Nem.
Tehát kulccsal nyitom a csomagtartót és nem nyílik. Kulcsot bedugom, nyílik. Azért nem olyan kicsi ez a csomi. Hányszor férné bele? Én nem sokszor. Összecsomagolva. De végre egy rendes autó a mai világban teljes értékű pótkerékkel. Mivel ugye most az a divat, hogy raknak bele egy sprét, és kész. És Pirelli. Tehát nem is a kint. Hoppá! LED-es pótféklámpa. Ezért mit nem adtunk volna régen egy jó tuning 1005-ösbe? És mutatnám még ezt Nekem már a Dacia-ban is nagyon tetszett ez az egyszerűség, hogy nem gázteleszkópokkal, mindenféle ilyen mahinált szerkezetekkel nyílik a csomagtartó. Egyszerű, rugó. A klasszik. Gyakorlatilag nem tud tönkre menni. Belefér? A Robi? Nem biztos. Kényelmesen. Ó, simán. A kulcs nála van. Na mindegy, most már mehetünk tovább. Igazából még te is beférjél. És nem nyílik. Nincsen centrál gomb benne? Tényleg nincsen rajta gomba, mit megnyomjál, hogy kinyíljon. Ott van elől egy nyitó. De itt van egy ilyen nyitó egyébként, azzal is meg, hogy ki lehet nyitni. De van olvasólámpa is, úgyhogy simán. Úgyhogy ellettél volna. Nagyon kényelmes. De kezedet akartam, hogy Én segítek. kislány vagyok, jó? Nem mi? Figyeld már, ebben még kamera is van hátra. Ez a legmagasabb felszereltségű Vesta. Ennél már csak egy komolyabb van, amelyik automata váltóval van szerelve. Kis spoiler, Nagyon finom. Ezt tudod, hogy miért van? hogy ne legyen Ganés a hátsó lámpa. Figyelj, viszont próbáljunk ki valamit, hogy állítsd be magadnak az első ülést, aztán ülj be magadnak. Egy autó volt eddig a földön, amiben kényelmesen elfértem. Addig én beülök ide. Ez így nagyon jó. Ez így neked nagyon jó? Nekem ez így most... Azt szokták mondani, hogy ki kell tudjam nyomni a kuplungot. Hát ezt ki tudom. Kicsit a könyök is laza. De egyébként egész jó a fogása, kár, hogy nem bűrből van. De amúgy ergonómiailag elég finom. Na nézzük meg, mögén be tudok-e ülni. Sok sikert! Nem fogok? Pedig hát azt mondják, hogy ez a legnagyobb Lada most, ami a kínálatban van. De régen meg az 1005-ös volt ilyen. Hát, ha nem az ülés mögött van a térdem, akkor pont be is férek. Csak ne kelljen becsukni, hogy az ajtót. Hát jó, az a mázli, hogy úgy sose mentem még sehova, hogy én vezettem, és magam mögött is ültem. Na, akkor most ülj be, aztán beülök mellé. Na menjünk egy karikát, mit A szólsz? kulcs. Vagány Lada kulcstartóval. Mint a régi króm, mikor berepedezett, azt a dekort rakták bele, előrepedeztetve. Na menjünk, nézzük meg, mit tud a kicsike. Szomorú vagyok, hogy ennek ilyen hagyományos fekete biztonságéve van. Azért az a világos, az egy fokkal vagányabb volt. Pont ugyanúgy indul, mint az 1002-es. Milyen vagány? Könyöklös. Bőrborítás. Könyöklös, figyelj, Ó, digi kormány. szemcsitartód is van. Ó. Vigyázz, mondjuk csillapítva nincsen. Digit klíma is lehetne, vagy, Ez digitális klíma, csak be kell kapcsolni. ja, vagy úgy kell bekapcsolni. Jó, tehát nem értesz csak a Wartburgokhoz. Ah, igen, abban nincs ilyen. Abban két kart húzgálsz, azt ennyi. Kesztyűtartója. Hatalmas. Jó, na, igen. Igen, egyébként azt néztem, hogy ami nekem tetszik, hogy 4 elektromos ablak van. Mert mindig az a baj, hogy ugye csak az első 2 elektromos, a hátsót meg kurblizni kell a gyerekeknek. Így meg ha a gyerek egy kicsit levegőt akar kapni, akkor csak egy gombnyomás innen a vezetőülésből, és már fúj a szél az arcába. Ebben már van szervú, Látom, de... félkézzel vagánykodsz. De azt tetszik, hogy nem az a nagyon-nagyon-nagyon túl puhított szervót. Sajnos már most az új autókban annyira túlpuhítják, hogy semmi kontaktod nincs az úttal. Ebben azért még érzed. Kipróbáljuk az ülésfűtést? Mindenképp, mert mondjuk úgy kicsit hűvi van. Viszont így első ablak lehúzva nem annyira kellemes, mert pont bevág a B-oszlop miatt a szél az orcámba. Én azt hittem, hogy minden funkcióját szeretnéd az autónak letesztelni. Is. Viszont milyen jó a fűtés, hogy föltekerted az ablakot egyből. Rögtön Érzem, hogy melegen van, már veszem is le a izzadok. trikómat.
párhuzam a műszerfallal, hogy ez is ugyanúgy szimmetrikus, mint az 1002-es ladáé. Igen. Csak ugye pont a shield miatt. Hát azt Ez a sem lehet héjat jobb lehet volna. cserélni. Úgy látom, hogy ezt már nem a videóton gyártja, ezt a rádiót. Nem, ezen nincsen TVVT. Nem, ez valami mute meg mode. De viszont södökártyával lehet csak Navigáció zenélni. van benne szerintem. És most, hogy itt szembe menjünk a nappal, látszik, hogy finom kis csíkok vannak a szélvédőben. Fűthető az első szélvédő. Hoppá! Tudod, mi az érdekes, hogy kellően tágas így a vezetőülés. Tehát itt egy 2 méteres emberke is elférne szerintem egész kényelmesen. Még az asszonyt is az öletbe tudnád venni, és akkor rossz. tudnak kormányozni. Igen, kicsit magas ugye itt az őrvonal, tehát az már kényelmetlen ebből kikönyökölni, mint az 1000 kecskéből, de hát ugye ez már nem az a franklizős autó, ebben már nem az a divat, hogy kilóg a kéz és szól a zene és néznek a csajok az útszélén, miközben füstölteted a gumit. Noha, ha kikapcsoljuk a kipörgésgátlót, akkor biztos ez is tudja füstölni a gumit. It starts in your mind, then goes to your head. First you feel so alive, then wish you were dead. Nagy mázli, hogy ezt az autót csak benzines motorra gyártják. Nagy divat, hogy mindenki dízelt vesz. Úgyhogy ez is egy nagyon szép, pozitív dolog ebbe az autóba, hogy benzinmotor És hajtja. azt mondjuk el, hogy 1.6-os benzinmotor van benne, turbo nélkül. Ugye a downsizing elkerülte ezt az autót. Hát, hogy itt nem egy 1000-es benzines van egy turbóval. Hát nézzük meg akkor, hogy indul el ez a 1.6. Annyira erős, nek nem mondanám, mert hogy kikapcsoltuk a kipörgésgátlót, de túl nagy gumifüstöt és kerékkaparást nem észleltünk. Valószínűleg ez a jó minőségű Pirelli abroncsoknak köszönhető. Egy zárójelben megjegyezném, hogy csak a pótkerék volt Pirelli, és úgy látom Matador gumik vannak Tényleg? az autón. Igen. Én a pótkereket láttam, és abból gondoltam, hogy Pirelli az egész, de akkor ezek szerint ez a kész átverés showból érkezett ez az Lehet, autó. hogy az egyik a téli, a másik pedig a nyári. Vajon mi lehet? Szerintem esőszenzoros is ez. Zsigolinál örültünk, hogy ablaktörlő van. Kézzel pumpáltuk a szélvédőmosó folyadékot, ez pedig magától bekapcsol. És a kormányról miket lehet vezérelni? De szerintem tempomat is van ebbe a jószágba. Hát ez komoly. Itt a szőrend, kapcsolgathatod a volumét, meg minden. Ugye azért ez a nagy kijelző, hátul a tolatóradar kamerával. Akinek egy új autó kell, benne van minden, ami a hétköznapokhoz kell, annak ez egy tökéletes választás. USB csatlakozó, jack hajzat, szivargyújtót, minden. Szem szájnak ingene. Kíváncsi vagyok, mit rejt. Hát, itt nem látod már a mechanikát, mint egy ladában, egy régi ladában, bocsánat. Hoppá! Szép nagy Lada embléma, stílusosan. Érdekes párhuzam, hogy ez a Lada embléma, ez hasonló formájú, mint egy Ford embléma. De a ennek motornak semmi köze de a ennek Fordhoz. nincsen jelentősége, csak úgy megjegyzem, hogy bármelyiket lehetne pótolni egy Ford emblémával. Igen. Ez mi? Hát ez a légszűrő, ez szerintem egy szívás-zajcsökkentő doboz. Mondjuk elég nagy. A motor is. A motor, az ki gyártja? Vagy ki tervezte? Vagy... Oroszok. Ugye a váltója az Renault, a kézi váltó az Renault fejlesztés, a motorja viszont orosz. Úgyhogy ez egy nagy pluszpont a Lada gyárnak. Beállítom, hogy jól látszódjon, hogy Avtovaz. És ide tudod rakni a telefonodat, hogyha szerelsz, hogy egy kis Nem, itt azt kibírod instrukciókat pattintani. tudod üzölni? Kis mozdulatsor, és már ki is jön a És már le is légszűrő. töltöd a fül. Inkább ne bántsuk, mert Akom, orosz akkumulátor. orosz akkumulátor. Klasszikus stílusban. Ez gyanítom, még a -50-be is indít. Kurblényírást megkeressük? Hát, azt nem hiszem, Az lehet, lesz. hogy itt van. Az nem hiszem, hogy lesz, de úgy látom, hogy ez a sarlóvonal, ez itt is Igen, igen.
Hát csak ugye annyival van megtrükközve, hogy ez az élesebb törés, ezen fölül van, hogy a kocsi oldalán pedig alul. De az, hogy egy kis krómot azért raktak rá, igen, hogy igen, az finom. klasszikus vonalat vigyék hát tovább. Ködlámpa, azért az, Van? azért az van. kell rá. Igen, csak nagyon nagy ott a szemöldök fölötte, és azért nem láttam ilyen magasról. És a fényszóróban is van egy kis króm, itt egy kis finom kis törés, Lada felirat. Hát ha valaki nem látta az elején az emblémát, vagy nem tudja milyen embléma. Azért írják ki, mert a mai fiatalok már nem tudják az emblémáról, hogy milyen autó ez. Nem tudom, hogy azt tudtad el, hogy amikor a Fiat 124-est kicsit átvariálták az oroszok kedvéért, akkor megemelték az autó hasmagasságát, így 17 centi lett, pontosan annyi, mint az új Vestának a hasmagassága. Szép magas mind a kettő. Kicsit szédülnék bennük. Szerintem ezt direkt a magyar utakra tervezték, hogy a sok gödör és kátyú országa vagyunk. Ha most választhatnál, akkor melyikkel mennél haza? Itt a két kulcs válasz. Igazándiból? Azt hiszem, én a legjobbat választom. Szeva!